Hát mit maga ne szóljon be, ingatlanos örüljön, hogy itt... Jó, igen, és akkor ismerjük. Marika nének hívták, emlékszem, tündérke volt. Így megfogta a kezem, nem, a Péter marad, és az van, amit a Péter mond, hogy most felállunk, és hát persze, mert te érezte, hogy te véded az és akkor duli-fuli, jó, akkor most ezt megbeszél, és akkor kiment egy ilyen kamu megbeszélés a fiával, hát ilyen, ez a... Bárhova megyek, aláírok egy szerződést, beteszem valahova az ingatlanomat, az autómat eladni, és én az utolsó pillanatban bárhogy meggondolom magam, ez egy normális világban, ez fájni kell nekem. Szóval nincs olyan, és ezt azért szeretném, hogy átmenjen, és most lehet, hogy az én követőtáborom is megcsappan a magánszemélyek részéről, de kérnék egy felelősségteljesebb gondolkodásmódot az emberektől. Szóval, hogyha én el akarom adni a lakást, és megbízok egy ingatlan közvetítőt, és ő elvégzi a munkát, és hoz, pláne a szerződésben meghatározott feltételeknek megfelelően vevőt, és még nehogy Isten egy vételi szándéknyilatkozatot is aláírok vele, akkor ne az utolsó centiméternél kezdjek el mindenbe belekötni, mert meggondoltam magam, akkor igenis gyerekek, ez a mai világban fájni kell. Hát kéne. Következmények vannak, igen. De nekem hát sajnos... ezt szabályozza is, ha minden jól megy az ajánlattétel. Ha minden jól megy. Ha minden jól megy. És hogyha minden jól megy, nekem sajnos az a tapasztalatom, hogy nekünk rengeteg ügyletünket verik szét ügyvédek. Rengeteget. Úristen, én nem akarom elmesélni. Újabb 1000 követő mínusz. Jó, hát akkor ez ilyen ügyvédek károsult, hogy csoport is lehetne. Igen. De hosszasan igen, tehát szép ugye egy vételi ajánlat mögött, mikor ott áll az eladó ügyvédje is. Mondok egy nagyon jó példát, ami ami általában 10 esetből 9-szer megtörténik. Azt tudni kell, hogy az ügyvédek utálják a letétbe tenni a pénzt. Mert macera... Azt hittem azt, hogy utálják az ingatlanosokat. Én is azért bologattam őről, hogy igen. Külön letéti számla sorolhatnám. Utálják ezt. Gyakorlatilag, ha te odamész egy ügyvédhez, hogy figyelj, jövő héten szerződünk, vagy jövő hét utáni héten, de akkor egy vételit megcsináljunk addig, és akkor tényleg legyen letétbe a pénz, vagy egyáltalán a vevő, ugye, mert a vevő hozza szokások alapján az ügyvédet, a vevő kap egy vételit, hogy akkor én ezt levételizném, és az ügyvéd azt mondja, hogy te ne írjál alá semmit, majd szerződéskötésen. Sok esetben, és ugye nagyon sok dolog sérül, mert addig a tulaj betartja az ingatlant, stb. Ez alatt neki, hogyha visszalép a vevő, bevétel kiesése lett, mert addig hozhattál volna a másik vevőt is, stb. És az ügyvédek, én azt látom, hogy sokszor lustaságból, úgy, hogy a vevőnek is lehet előnye lenne abból, hogyha ezt levételezi, azt mondják neki, hogy ne, majd szerződés kötéskor, mert az neked nem jó. És ezt nagyon sokszor tapasztaltuk, és hogy... utána, ha eladja az ingatlanos, akkor ő a köcsög ingatlanos. Nem is engednek mert be képviselte az eladóját, és a bizonytalant a biztosra nem cseréli el? Én ültem ott olyan eladáson, ahol egy 80 éves nénike volt az ügyfelem, a vevő anyukája egy fiatal srác volt, a vevő hiteles vásárlás, anyukája ügyvéd, neki a kolléganője írta a szerződést. Ugye mivel összeférhetetlenség miatt saját maga, ugye, mert ő is azt hiszem, hogy ott résztulajdonos, azt mondja, ő nem írhatta, a kolléganője írta, és akkor így elkezdte mondani, őt ez a tipikus, én vagyok az ügy, és akkor itt ez, igen, hitel, ennyi, jó, a hitel, hogyha nem jön létre, akkor minden visszajár, ugye, és mondom, mondom, kézifék. De direkt, amikor érzed azt, hogy azért pörgetik a sztorit, hogy csak úgy, mondom, álljunk meg egy pillanatra. Hát, ha elsiklasz felette. Igen. Amit ti hallottál. És ügyvédről beszélek. Aki elméletileg kölcsönösen a feleket képviseli. De nem ő géppelt, ő meg se szólalt, mert ő a kolléganője volt, barátnője.
hanem az anyuka is ügyvéd volt, ugye? És mondom, állj meg egy menet, mondom most, ha jól értem, ez arról van szó, hogy ha a kedves fiú nem kapja meg a hitelt, bármi van, akkor a foglaló Hogy a vissza. foglaló nem foglaló. Hát mondom, ez nem így működik. Mondom, ez lehet megállapodás része, de az alaphelyzetben a fizetési potenciál mindig a vevőt terheli. Szóval, ha a fiú nem kapja meg a hitelt, kiskezi csókolom, akkor vesztette a foglalót. Hogy hát mit, maga ne szóljon be, ingatlanos örüljön, hogy itt... Jó, Na igen, és akkor ezt ismerjük. Marika nének hívták, emlékszem, tündérke néni volt. menjünk. Így megfogta a kezem, nem, a Péter marad, és az van, amit a Péter mondta, hogy most felállunk és Persze, elmegyünk. mert te érezte, hogy te véded az És ő akkor érdekeit. duli-fuli, jó, akkor most ezt megbeszéljük, hogy kiment egy ilyen kamu megbeszélés a fiával, hát ilyen, ez a micsoda hatyuktava, visszajöttek, és akkor jó, akkor jött be a trükk. ezt beletesszük. És csak ezt azért mondom, mert ügyvéd volt. És akkor a foglaló nem előleg. Ja, hát erről meg beszélhetnénk például. Ne, sose történik, itt minden rendben van. Bedobnék egy új témát, mert egyébként ezt szaggathatnánk még egy ideig, de bedobnék egy új Pedig témát. ez a legjobb téma. Igen, hogy kicsit kíváncsi vagyok, hogy látjátok ti a piaci reakciókat, hogy mennyire gyorsan tudtok reagálni ezekre a dolgokra, vagy hogy szerintetek az ingatlanosok, vagy hogy egyáltalán sima laikusokat is kérdezhetünk erről, hogy igazából a hangulat reagál előbb, vagy a számok a piacra. Tehát, hogy miért kezd el csökkenni? Azért, mert valaki azt mondta, vagy fölteszi a gipszjakaba a panelt 110 millióért, mint ez látjuk, és akkor minden panel hirtelen 110 millió lesz, még mielőtt a számok mutatnák? A hangulat. Szerintem Mint a is tőzsdét egyébként. is. Erre vannak nemzetközi komoly szakemberek által végzett kimutatások, hogy a hangulat irányítja az árfolyamot. Ugye, jó, nem menjünk ennyibe, mert nagy tőkés mozgathatják, de hogy a hangulat, ugye ezek a remegő kézeffektus, meg stb., a hangulat nagyban befolyásolja. Tudjuk, hogy nagyon jól a piacon, ha bejön egy hír, lásd OSP az elején, de mondhatnánk még jó pár ilyet, ahogy kijött, már emlékszem a kantinba, rögtön jött a hír, és még augusztusban, amikor még ugye nem volt bejelentés, mert szeptembertől lett ez hivatalos, de már jöttek a csepegtetések. Hát figyelj, nem, hát most micsoda van itt, óriási, itt azon a 10 millióval emeljük. Az igaz, hogy fél évig se volt már vevő a lakásra, de emeljük 10 azonnal beárazza a piac, egy pár nap alatt. És hát egy bolond 100-at csinál. Igen, de csökkentésnél valahogy nem így működik. Azért fél egy év kell neki. Nem, csökkentésnél olyanok vagyunk, mint Kína, ahol a vezetőség betiltotta az árcsökkenést, hát nálunk a tulajdonosok szokták betiltani az árcsökkentést. De van az ellentétje is, amikor 100 millió az ingatlan, nem adjuk el fél évig, nem hajlandó lejjebb menni, akkor vigyük följebb 120-ra. Így. Jó, igen. akkor sok sikert, sziasztok. Tehát ezek számomra teljesen kezelhetetlenek. Vagy amikor végre kicsit odaérne a piac, nekem van kifejezetten egy ilyen ügyfelem. Ezt akartam kérdezni, megvan Vagy, még? bocsánat, javítok. Mindig, amikor végre odaért a piac, hogy elkezdtek jönni az érdeklődők, és talán ajánlottak, hogy ja, de már én ennyien nem adom oda, plusz 20 millió. De mondom, végre, könyörgöm. Tehát, hogy célba érünk, ez az ára, semmi nem volt eddig, most ennyire el tudod adni. Nem vigyük feljebb. És ezt megcsináltam velem, egyszer még azért úgy hagytam, és másodjára már mondtam, hogy ne arra, de egy kicsivel több energiát fektetek ebbe bele, mint amennyit kéne. Tehát, hogy árulgassuk még csak minek. Ilyenkor nem gondoljátok azt, hogy érdemes ezt az elején akár már úgy megpróbálni valamennyire lemérni, hogy ha tényleg nem érzitek azt, hogy abszolút 100%-os a kettőtök közti együttműködés, megvan a harmónia. Ha ez nincs meg, akkor onnantól kezdve később ebből csak problémák táptalaja lesz? Nekem konkrétan ez a tulajom, már dolgoztam vele korábban együtt, és voltak sikeres eladásaink. Csak volt valami gondolatmenete, és én gondolom, hogy mi volt a gondolatmenete. Nem panelt akart venni, hanem az Aranyhegyen családi házan. Én tudom, hogy mi volt a gondolatmenete. Lett egy új ingatlanos, akivel nagyon így összemókolgattak, és valószínűleg ő bíztatta arra, hogy ő majd több bérrel adja. Tehát, hogy én sejtem, hogy ez volt mögötte, csak hát köszönöm szépen. Népszerűségi verseny, igen. Hát bemondhatok én is számokat, csak minek ez nem ilyen tippelgetős dolog, hogy...
100, én 200. Tehát, hogy nem. Egyébként az elején én azt gondolom, hogy a gondolatodra visszafűzve, hogy nagyon fontos leszűrni azt, hogy fogtok tudni együttműködni. Nálunk például én azt csinálom, hogy kizárólagos megbízással dolgozok csak, és ugye ahhoz, hogy fölkészítsük az ingatlant, ugye itt fotózás, elpakolás, takarítás, és egy ilyen szemmel jól látható listát át szoktam küldeni az ügyfeleknek, hogy mikor mi érkezünk majd a homestaging, fotózás, stb., hogy addigra miket kell megcsinálni. És ez a lista nekem tökéletesen leszűri az ügyfeleket. Tehát aki ott ezen fönnakad, ott ez nem fog tudni tovább működni. Igen. Aki pedig azt mondja, hogy oké, nem tudom, adjál 10 napot, és kész leszünk mindennel, ott azt tudom, hogy ott van valós eladási szándék, és ő is fog tenni érte. Ez egy nagyon jó ötlet. Tegyük. Küldet én megszavaztam. Tegyük kötelezővé. Igen. Mert mondjuk egy lakásnál is hányszor van, hogy lakást értékesítünk, és hogyha nem partner az eladó, hát a közös képviselő az úgy szokott elhajtani, mint most hagyd ne mondjam. Hát jó, de azt tudnék, hogy GDPR miatt már nem mondhatnak semmit, szóval effektív olyan nincsen, hogy oda megy a vevőjelölt, és akkor megkérdezem, sajnos az a tulajjal együtt le kell kommunikálni, hogy oda tudjon menni, és akkor megkérdezni egyéb dolgokat, mint például a háznak az anyagi helyzete, hogy áll. Vagy ezt hasonlókat. Igen. Meg, hogy egyáltalán mennyire partner az eladó, itt SMS, társaság alapítókirat beszerzés, stb. Tehát, hogy... Igen. Most nekem egy eladásomat nagyon akasztja egyébként a közös képviselet. Van egy ingatlan, amit ketté akarnak bontani, van egy adott ajtó, van egy ablakunk, ahol szeretnének ajtót nyitni, és mondta, hogy persze minden megoldható, hozzunk statikai vélemény után mehet a dolog, megcsináltattuk ezt a statikai véleményt, teljesen tökéletesen, egyébként is egyértelmű volt, de hogy így most már papír is van róla, és a tulajdonos folyamatosan könyörög, hogy hívjanak össze közgyűlést, hogy szavazzanak erről, és nem hajlandóak. Több mint 3 hónapja húzódik ez a dolog, de és nem hívják össze. Nincs példa a házban ennek a mintája nincsen? Tehát egy szinten lejjebb ugyanaz? Nem tudok, tehát velem szóban nem áll. A tulajdonost mert meg... általában ez szokott lenni, hogy akkor példálózunk azzal, de hát ott és akkor hát figyelj, nagyon szépen le van írva az, hogy semmilyen statikai dolgot nem befolyásol így a házon az, hogy, tehát, hogy teljesen egyértelmű a dolog, illetve az is, hogy pluszba azért, hogy ő azt az ajtót megkaphassa, ott a kinti előtérben csinál egy felújítást, ami a háznak egyébként valamilyen szinten értéknövelők tényező, de abszolút nem érdekli, és nem hajlandó egy közgyűlést összehívni. Mert te nem az ingatlanos vagy, aki kidobja a pénzt a közös Ez lehet. De még csak nem is hagyta, hogy beszélgessünk, mert nem beszél velem. A statikai vizsgálatnál például nekem volt olyan ingatlan, ez egy ilyen 10-12 lakásos társasházról beszélünk, amikor kimentem, akkor hát láttam azokat a tipikus, ugye ez egy agyagra épült épület, ami az ágyagnak jellemző, hogyha vizet kap, ha sok vizet kap, akkor az szeret csúszni. És ugye látszott a repedéseknek a mintázatán, hogy ez egy csúszás, de hogy ez már ki lett javítva, meg lett oldva, de hát az a házon voltak az elég szép, komoly repedések, és azt mondtam a tulajdonosnak, hogy állj, mert próbálkoztak az eladásra, mert volt ki nem tudom hány ingatlanos, állj, sehova semmi, mielőtt itt bármit elkezdünk csinálni, statikus szakvélemény asztalra. Ugyanez volt, közös képviselőttel akartuk ezt először megfutatni, mert hogy ott korábban annól csináltak, 2 héten keresztül nem tudtuk a közös képviselettől ezt megszerezni. Oké, mondom, rendben van, el szeretnéd adni, szereztem egy statikust, azt hiszem, hogy akkor volt ilyen 200 körül a statikai szakvélemény, teljes körül, pincétől a padlásig, megcsinálta a szakvéleményt, benne volt, hogy ez már stabilizálva, minden oké. El is lett, értékesítve lett a ház. Volt 1-2 ügyfél, aki sajnos ezen pattant le, de a többsége nem, de ott az ügyfelet az asztalon, amikor kijöttek a megtekintésre, ott a tulajdonlap meg az egyéb dolgaim, amit leszoktam ilyenkor tenni, ott volt az összefűzött, lepecsételt, hivatalos, statikai szakvélemény, mert addig nem voltam hajlandó egy percet sem foglalkozni vele, mert úgy nem akarom semmilyen ügyfélnek mutatni az ingatlant, hogy most egy süllyed vagy bármi, és az azért, ami az ingatlanosnak is a felelőssége. Egyből el lehet oszlatni ilyenkor még a egy utolsó kérdést. És nem azt mondja az ingatlanos, hogy azokat a repedéseket gletteljük, és fessük le, mielőtt és egyébként nagyon sok helyen meg is csinálják egyébként. Hozzáteszem, engem most hívtak fel,
egy ügyvéd, mert az oldalamon valaki hirdetett egy olyan lakást, aminél rejtett hibaképpen most, hogy megvan esetleg azok a fotók, tehát mondom, töröltük, mondom, mi már azokat nem tartjuk meg, de hogy most aki ott hirdetett, nem akarom név szerint mondani, az mint ingatlan közvetítő be lesz idézve a bíróságra, mint rejtett hiba, ugyanis valószínűsíthetőleg az ügyvéd nem mondott sokat, de egyértelműen kiderült, hogy olyan felvételekre volt kíváncsi, ahol a falon látszódott volna, hogy az egy frissen festett rész, vagy repedése, eltüntetése, és hogy emiatt perre ment a vevő. Hát előfordul, ez benne van, hogyha itt ez is nagyon, másolod, én mondjuk akkor... én nem futottam még ilyenbe bele, de nyilván te... Nekem is ez volt, ez az egyetlen egy csak. Igen, számszerűen. Szóval egy utolsó kérdés, hadd tegyek föl, amúgy ki fogunk futni az időből, de tök jó társaság vagytok, szóval nehéz így eldobni ezt hogy be kell fejezzük, de szerintetek létezik-e olyan döntési mechanizmus, ez lesz a kérdésemnek a lényege, hogy a döntésnek a ciklusai azok megváltoztak szerintetek az elmúlt 1-2-3 évben, és itt az OSP-re is gondolok, hogy amiket lehet, hogy nem látunk, vagy nem annyira köztudott az ingatlanosok között, hogy például egy eladó, vagy egy vevő milyen döntési ciklusokon megy keresztül? Érthető volt a kérdés? Annyira nem. Hát, én így várom, hogy hátra valaki megszólal, hogy csak én nem értem. Amik alapján eldönti, megnézi, kimegy, tetszik, érzelmi alapon, nem túl drága, stb. Tehát vannak ilyen döntési ciklusok. Szerintem az alap döntési motiváció az nem hiszem, hogy változott. Egy dologban igen, egyébként szerintem ezeknél a nagyon kicsi ingatlanoknál, ami már tényleg így nincsen, arra van olyan, aki azt mondja már látatlanba is, hogy teszek rá mondjuk vételi ajánlatot. Tehát már annyira sokról lecsúszott egy bizonyos kategóriában, hogy mivel befektetése akarja, és nagyjából kér mondjuk egy videót, lehet, hogy ő nem vár meg, küld oda. Ezt tudod, miért lesz? Szerintem ez abszolút valid. Az OSP-nél ugye én az történt, hogy az elmúlt szeptember-októberben azok az ingatlanok, és pláne kisebb ingatlanok, amik eleve ugye OSP-re alkalmasak, és amúgy egy normális, nem rossz vételnek számítottak, azok gyakorlatilag arra bődöletes mennyiségű keresletre elszabadult. És viszont én azt gondolom, hogy ez a lufi ez úgy leeresztett, mert ugye a DH barométer mérései alapján már... Bocsánat, csak korog a pocakom, dél van. Enni kell. November-decemberben gyakorlatilag már beesett a keresletgörbe, ezek az ingatlanok kifogytak. Januári tranzakciós számok már kijöttek, és akartok beszélni nem róla? jól láthatóak. Igen, 7600 valamennyi az elmúlt 2-3 évben ez a leggyatrább januári kezdése a piacnak. És én azt gondolom, hogy kiment a használt lakásoknál a Kraft az OSP-re. Abszolút. Most kijött most nem akarom, lehet, hogy a számokba tévedek, de hogy 25 000 hitel született, de azt viszont arról sokan hallgatnak, hogy 150 000 beadásból. Szóval itt én azt gondolom, hogy az OSP-nél olyanok is be akartak lépni, akiket így lettek ledobálva, és akiket te említesz, ők azok a vevők voltak, és ők akkor azt gondolták, hogy ez egy folyamatos nagy hype lesz, és nem akartak lemaradni róla, hogy ez a FOMO effektus, hogy ki ne maradjak belőle. Persze, igen. Egyébként nekem olyan szempontból erről egy kicsit más a véleményem, erről már beszéltünk talán az előző adásban, hogy nagyon macerásak az ügyfelek, eladók is, vevők is. Én most általánosan azt látom az embereken, hogy 2021 óta ugye itt volt a Covid, utána azt nagyon vártuk, hogy vége legyen, jött ez a háború, tehát hogy úgy általában az emberek nagyon meg vannak feszítve, nagyon rossz a mentális állapot, úgyhogy én azt gondolom, hogy egy picit ilyen szempontból változott, és sajnos nem jó irányba. És már nem most a választás, és ez most még durvább lesz. Igen, tehát hogy tényleg kivárás van. Ez ilyen tipik magyar életérzés, hogy még tudjuk fokozni. Hát megjönnek be még az új építések, ugye csak egy mondat erejéig, ugye igen. Most már kezdenek bejönni, 27-28-ra be fog gyűrűzni az összes OSP kompatibilis ingatlan, ugye a 1,5 milliós belőttár, úgyhogy azok a
panelek, amiket például 11. kerületben közel 1 millió 500 000 fontos nézetméterre árulnak felújítandóként, sőt láttam már egy hétén is. Jajjaj. Azoknak gyakorlatilag azt kell mondjam, hogy befellegzett, mert... Zagréten 1,8-ér is van. Igen. Szóval most gondolj, ki fog venni egy ilyet? Senki. Amikor 1,5 milliárd határon új építésűt fog. Hát majd visszaáll, majd realizálódik valószínűleg ezeknek a paneleknek az ára. Köszi, hogy itt voltatok mindenkinek. Szerintem tök jó beszélgetés volt. Köszi nektek is, hogy itt voltatok. Köszönjük. Iratkozzatok föl a YouTube csatornánkra, YouTube csatornára, tegyétek föl a kérdéseiteket kommentbe, és kövessétek a Kalmár Kantinnak az oldalát is, mert hogy ez egyébként nagyon sok jó viták és egyéb észrevételek vannak. Várunk legközelebb is titeket. Köszi. Sziasztok! Sziasztok!